Elmentem egy buliba, anyu, és emlékszem a szavaidra. Megkértél, hogy ne rúgjak be, így nem ittam semmit. Büszke voltam, ahogy azt előtte megmondtad. Nem ittam alkoholt vezetés előtt, anyu. És a többiek gúnyolódtak is. Tudtam, hogy igazad volt, anyu, és hogy neked mindig igazad van. A buli lassan véget ért, és mindenki hazaindult. Ahogy az autóhoz értem, tudtam, hogy épségben hazaérek majd. Nevelésed alapján, felelősségteljesen és büszkén. Lassan mentem, anyu, és bekanyarodtam egy kis utcán, de a másik sofőr frontálisan belém hajtott. Ahogy fekszem itt a jártán, anyu, hallom a rendőröket, hogy a másik sofőr hívott, és most én vagyok az, akinek ezért bűnhődnie kell. Itt fekszem, haldoklom. Anyu, kérlek, siess! Hogy történhetett ez velem? Az életem kipukkadt, mint egy lufi. Körülöttem minden tiszta vér, anyu. Legtöbb az én vérem. Hallom az orvost, azt mondja, hogy már nem tud segíteni rajtam. Csak azt akarom mondani, anyu, esküszöm, tényleg nem ittam. A többiek voltak, akik ittak, de én nem. A másik sofőr is ilyen buliban volt, mint én. Egyetlen különbség. Ő volt az, aki részeg volt. Én vagyok az, aki most meghal. Miért isznak az emberek, anyu? Miért? Erős fájdalmaim vannak, mint készszúrás, olyan erősek. A férfi, aki belém jött, fel alá szaladgál. Én itt fekszem, és haldoklom. Ő meg csak néz rám hülyén. Anyu, mondd meg a bátyámnak, hogy ne sírjon, és mondd meg apunak, hogy legyen most bátor. Már a mennyországban leszek, anyu. Írasd a sírkövemre. Apja lánya. Valaki mondhatta volna, hogy ne igyon, ha vezet. Ha mondta volna neki valaki, most nem kellene meghalni. Már alig kapok levegőt, anyu. Nagyon félek. Kérlek, ne sírj miattam, anyu. Mindig ott voltál, amikor szükségem volt rád. Mielőtt elmegyek, van egy kérdésem. Nem én vezettem részegen. Miért nekem kell most meghalni? Anyu, kérlek, siess!